Julius, szép egyszerű világ. Marhapásztor volt az apám, marhapásztor tarisznyával. Tarisznyában fél cipóval, gyöngyel kivert putellával. Cselédlányként élt az anyám, uraságot kiszolgálva. Ő maga csak puliszkán élt, másnak húst is tett a tálba. Varrónő volt jó nővérem, szemben úszott ő az árral, 10 órát ült a gépnél, 10 órát környet háttal. És mikor a hold kacsintott, együtt ültünk verandánkon, nem széken és nem is lócán, csak a vizes szalmazsákon. Mondókákat mesélt apám, s mikor óránk ütött 6-ot, morzsa kutya volt csak köztünk az egyetlen, ki jól lakhatott. Lyukas volt a téli zoknim, fél pár kesztyű 2 maréknak, kemencénknél ronytakaró, hogyha fáztunk, tartaléknak. Anyám könnyek közt suttogta, minden rendben, nem kell félni. Bár nincs pénzünk, puccos ruhánk, így is tudunk szépen élni.